Na szevasztok srácok, itt van tehát a Ős vezér terén. És hát amiről a mai videóban szó lesz, az a 90-es busz, ami igazából soha nem is létezett. Az, hogy terben volt-e, az kérdéses. Minden esetre a tudnivalók, hogy innen az Ősről indulna egészen a határúti metró állomásig. Ugye tudni illik, hogy nincsen egymástól messze a kettő, viszont nincsen semmiféle közvetlen összeköttetésben, illetve van, csak akkor, amikor a hármas villamos kocsi színbe megy, viszont ez talán megoldást nyújthatna azoknak, akik mondjuk az Ősről gyorsabban el akarnának jutni a határútig. Na itt vagyunk az éles sarkon, és ugye eddig elég egyértelmű, hogy a Fehér úton jönne, és arra fele menne tovább, ahova megy mondjuk a 161-es, 168-as, meg maga társai, és azután viszont nem ugyanazon a útvonalon menne tovább, viszont azért érinteni az éles sarkot is. Szóval, ja, megyünk tovább. Itt vagyunk a Maglódi út és a Gitár utca sarkánál. Ugye az éles saroknál csatlakozna be a 28-as és a 37-es villamos vonalába, viszont itt a Gitár utcába elfordulna, és ott menne egészen tovább, egyenesen a határúti végállomásig. Szóval kicsit beljebb jöttünk a Kőér utcán, és itt mondjuk jelenleg az Óhegy parknál vagyunk, és ott ugye a 95-ös busz, ami ugye most is erre jár. Igen, és az Óhegy park előtt még ugye megállna a busz a Csőztoronynál is. Ott egyébként a 80-180-be lehetne átszállni. Na hát itt lennénk a illetve a Gergely utca után egyébként, mert a Gergely utcánál is megállna a Vaspálya utca, illetve a Gyönyörű megállójánál. Ugye, amint látni, itt kelünk át majd a vasúton, és itt megy tovább, egyenesen ugye a Kőér utcán tovább, illetve ami ott található, egy elhagyatott vágány, hát a kiléte az egyelőre még nem ismert. Na, megyünk tovább. Na hát itt is vagyunk a határúton, ahol a végállomása lenne a 90-es busznak. És igazából, amit erről a vonalról tudni kéne, hogy nem is lenne olyan ördöngösen hosszú, viszont azért határútról rengeteg járat indul Dél-Pest felé, és ezáltal azért az Ősről könnyebben lehetne megközelíteni. Úgyhogy, hát igen, aztán kíváncsiak leszünk majd, hogy milyen fejleményei lesznek ennek. Na, köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!